Szóval azért itt minden egyes ebéd után teljes izé volt. Ja, nagy takarítás. Tiba, akkor a hajat, hogyha ilyen pufákat vágsz nem, fasz, le fogom vágatni kapaszra, hogy átmegyek a telefonszégyára. Levágjam a hajadot, barátom? Vágom a vágást. Hagyjad. Tényleg az lesz, hogy nem fogom. Azóta vágtál már, vagy még nem? És a Azt én 10 000. vágtam le pánkra. És a 10 000 Nem, ott vágtad le bal. akkor 10 000 Zoé, milyen a hajad? bekerül. Milyen a hajad? Nem tudja, hogy mire van. Pánk? Nem az övé volt pánk. De ő azt mondja, hogy az övé pánk. Anya is. Anya is. Pá. Ide néz! Oda néz! Mama! Zoé! Finom! Nézd ide! És öcsém, és egy valóság show szereplő. Mind a két gyereketek. Műsorszám és produkciós Igen. gyerekek. És gyönyörű szép. Így És van. okos. Jó szagú. Tipike, kérem a tányérodat. Tiba, légy szíves tartani. Nagyon jó levest főzött az Ezt anyától. ők Egyébként nem Ez tényleg házi jó. csirke vette, és ők Akkor valószínű pucoltak. az lesz. Finom? Baba. Tipike, szexuálisan aberált vagy? Tiba? Hát te mindig is azóta. Rágd meg kicsire,